Jó, reddizzetek be. Jó. Hol kezdjünk? Hát, ki tudja. Szerintem mehetünk egy frenzit, vagy valami ilyesmit. Frenzy, jó. Jó lesz az. Tegnap engem olyan lassan lökött be a gép, hogy már csak a buszon érkeztem meg. Igen, a nap Biztos, hogy vége. bekerült valami új, ilyen régen játszottam, állítólag van valami új gránát, meg valami sticky bomb cucc. Igen. Tegnap mi is észrevettük. És gránát nagyon menő, mert azt eldobod és kitörje az összes ilyet, mint egy turret kamera, meg ilyenek. Az a neve állítólag a Shield Breaker. Elég erős. Na, benn vagyok. Mondjuk az nagyon messze van a Nem frenzy. baj, jó az. Annyi, hogy próbáljunk meg együtt mozogni, hogy együtt tudjunk harcolni. Mert 3-as csapatok vannak, nem olyan egyszerű, mint magadba. Nem menjetek nagyon messze egymástól. Jó. 3, 2, 1, ugrás. Jó lenne legalább top 10-ig eljutni. Top 10? Aha. Top 15? Lassan lehet nyitni az ernyőt, mert elég messze vagyunk. Hát én Azt nem mondta, hogy nem jutsz. Ez nem baj. Hogy jussál el Én így odáig. úszok a level 2-be. Oda fogok leszállni, én alulra érek oda. Nekem ugyanaz a ernyőm, mint apának. azt én nem tudom, hogy melyik, de... Na, 15 XP. Ó, Shield Breaker IMP, ez a neve. Nagyon menő cucc. Gyorsan felhúzom a páncélomat. Láttok valakit? Jött még ide valaki? Biztos? Egyenlőre nem. Egyenlőre 10. Nagyon furcsa fegyvert kaptam. Grenade Milyen? launcher. Gránát, launcher. Csak most már hallom, hogy valakit lövöldöznek. Ez itt lába? Wow. Combat SMG-nek. Sticky gránát, launcher. Ott van a sticky Hiszem bomb. miért nem? Meg ilyenek, de... Ki van ott kinn a körnél? Hát egy gyerek. Aki a Osztály nagyon. Ne vigyázz, hogy a Solánt megtámadom. Véletlen, felrobbant a... Akkor én elautózok. Közben megöltem egy Anonymous. Nagyon érdekes ez a gránátatő, de Simon, gyere vissza, mert még lőnek rád. Tudom. De nem talál el. De ez a gránát, mert egy cseles. Meglőttem az NPC-t. De nem cseles. Nagyon béna. El sem Ja. talál, pedig itt vagyok előtte.
engem se találtál. Pedig én ott kerülgettem a golyót. De egy Ilyen- kisebb baj van, mondom. Mi a kisebb probléma? Az Geri, van, hogy nekem semmi sotiammom. mindjárt lesz Soti nélkül lehozod meg azt. mit érek én? Én ezt a gránátvetőt nem viszem, de ha valakinek tetszik, egészségére. Jaj. Na, Consumable kell köszi nekem. amúgy Simon, hogy odaálltál. Még mindig semmi ammom. Ez miért? Adok egy pár shoti golyót, tessék. Köszönöm. Sticky grenade launcher. Töltsétek fel a páncélotokat. Jaj. Jó cucc kombó ez a sticky grenade launcher. Vigyázzatok, már lőnek. Honnan? Na most látom Ott a van. csözteket. A kő mögött. Oda lövök egy ilyen granátot, és akkor az itt van. Rájuk megy, ma mehetünk nyugodtan. Én rámegyek. Van. Megvan az egyik, nem tudom, hogy még volt-e valaki. Lefeküdt aludni? Lefeküdt így? Szétesett, meghalt. Van egy Akkor csomó nincs nagy Ha egyből poti, meghalt, vigyáztok akkor be. nincs. Együtt bízok. A gránátámmal valaki Az használja? kell nekem az a cucc. Azt. Vagy kell neked? Vigyed, Geri, Hát én kell. nekem még elvifogadtam volna. Vigyed. Kösz. Lesz cserélem a gránát launcher. Pusztítok egy kicsit a házon. Engem meg ne vegye. Ja, jaj. Ez jó. On the go back, ez nagyon OP. Shockwave launcher. Masszív fegyverem nagyon Jaj, meg eldobtam a nincs. turetet. Ha van egy DMR-em, majd szívesen odaadom. De az nem kell. Splash. Eldobok. Egyet. Nem hiszek, nem hiszek. Itt van egy Shotbreaker szürke. EMP, az kell. Én- Eldobok egyet itt tesztféleképpen, mely egyeteknek. Jó, eldobok kettőt, eldobok Viszed hármat. a turetet, Simon? Aha. Jó, majd dob ki, hogyha nagy harcban vagyunk. Havok, jöhet. Merre menjünk tovább? Szerintem menjünk a körbe. Először is. Ó, Shieldbreaker IMP, mi helyet hozzá? Feri, ha még nem ilyen... Ja. Nem, viszem. Ha még nem mentél el, akkor odaadom ezt a kombatos engét. Az mi? Az a baj, nem nagyon. Felveszem a 3 nagy poti helyett. Nem kell ennyi nagy poti úgyse. Hát, Valaki lövöldözik. Jaj. Nem voltam. Sőt, még a loot sziget is valamerre erre lesz. hát nem hiszem, hogy fogunk rabolni most. Én arra, ott van lövöldözés. Megnézzük, menjünk ma harcolunk egy kicsit. Talán- Shockwave granát és... Akkor nem. Splash. Azt inkább viszek. Itt van egy csomó shield poti. Vegyétek Sziasztok! és egyétek. Elég messze vagytok. Mindjárt. Egyedül nem tudok harcolni 3-mal. Megyek. Elbagult az egyik izé oda. Még kapok sokat. Ott vannak már lők. Alig maradt élete. Hol van? Itt. Na, erre meg felveszed a kulcsot. Hát csak egy volt. Hát jó, de én írtam ki. Hopp, lőnek. Ammo AR-be kéne. Nekem van elég sok. Kérsz?
Nekem AR-be nincs meg is vagy mibe kérsz még? Én odaadom az összes... SMG-ben van egy csomó. Jó, ennyit tudok adni csak. Tessék, elfelezem veled. Az Én odaadom a izé 224-et. Kell? Elfeleztem veled. Kell 224? Felé ott Áram. van. Nekem nem Kétszer, kell semmi. jöhet. Majd tudjátok, Van mi kell SMG nekem? ammo érte. Hogyha itt van egy olyan fegyver, nincs. Jó, De megoldtam. hallod, ezt meg fel Simon, itt van egy csomó ammo. Jó. SMG. Jaj, nekem SMG mondtam. Kivel harcoltok még? Jelöljetek. Hát egy dogóval. Hülyével. Hát, Simon, ne beszélj. Simon. Mert ha te miattad, Tényleg. menjünk be, mert jön a Storm. Valaki valamit ebből a izéből? Nem, innen kell nekem valami, remélem. Jó, akkor fussunk. Na, én azt lehet vissza. Jó. Vigyed nyugodtan, mert nem kell Én nekem. szeretem snipert. Viszont menjünk előre, mert elég messze van a... És akkor sniper Következő szörflásztolok kör. egyet. Simon, hol van? Itt vagy te is? Jövök. Jó. A konténert én nyitom ki. De ne... Én kaptam volna belőle mobility itemet. Itt van ez a nagy szlörpös kamion, én ezt szétütöm, neked is Simon kell egy pici még, gyere ide. Okay. Hát Én egy ilyet eldobok, ne achievementből jöjjetek meg. visszakaptam. Lövöldöznek a benzinkút irányából. Na most a Van egy új achievement ez. Augmentation Storm Chaser. Biztos, hogyha viharba vagy gyorsabban tudsz szaladni, vagy nem tudom. Gyertek, harcoljunk. Lássuk, mi van itt. Ó, elég nagy lövöldözés megy. Innen pont le tudunk nézni rájuk, a dzsungelbe harcolnak. Hát én itt körül. Ne essetek le, óvatosan. Igen, itt Akkor vannak. kell egy turret? Gyertek harcolni. Ja, akkor nem kell egy turret. Nem tudom elég korán menni. Na jó, Ó, a másik oldalról is lőnek. igen. Másik is kap egyet. Nekem nagyon lesz. Ennyi. Ó, Itt azért volt egy pár ember. A rakétámót kéne, én gyűjtöm. Viszed a gránátvetőt? Aha, neked Én én is, adok tessék. 11-et. Jó. osztom. 11 Figyeljetek, granát. mert a kör nem sokára itt van. Itt be lehet ugrani. Aha. Ott van 9, azt meg vegyétek fel. Vigyázzatok, harcolni Erre? kell. Itt vannak emberek, gyertek segíteni. Jó. Az kéne nekem Kell? az a fegyver, igen. Na várd Ezt el. vártam már, nem tudom mióta. Gyertek. Végre már egy Vigyázzatok, rendes ne gyertek ilyen megy. körém. Ó, Persze, hogy visszadob a... eddig jók vagyunk, kicsit odafigyelünk és akkor meg tudjuk nyerni. Menjünk befelé lassan, együtt mozogjatok. Ne szaladj nagyon előre, Geri, jó? Gyere te is, Simon. Ez a gránátvető erős, de nem annyira erős, amennyire én számítottam. Az on the go bag az a legerősebb augment. Az mit ad? Figyeljetek, Mindig előttünk is harcolnak. kapsz mobility itemet, vagy healt, mindig, amikor kinyitsz egy konténert, és akkor is, amikor benyomod az augmentet. Itt menjünk fel. Előttünk lesz a loot sziget is. Itt Amúgy megnézem, én mit mit lehet nyitni. Ráhoppolok. Aranysoti, azt kérem.
Itt hagyok egy ilyen lila Mavent, hogyha kell valakinek. Persze. Na itt mi van? Shadow Tracker nem kell. Na persze. Itt vannak, Talán. egy meghalt. Több Nem tudom, nincs is. valakivel harcolt a srác. De Jaj, bocsánat. próbáljatok meg ne hangoskodni annyira. Menjünk lassan befelé. Ott egy raptor nem. Menjünk erre, a Lutz-szigettől távolodjunk el és keressünk egy jó támadó pozíciót valahol magasban, ne itt lent legyünk, mert nem szeretek itt lent lenni. Én elmennék a kulcsos helyhez. Mi kell még? Most már végjátékban vagyunk nem sokára, nem ilyenkor kell. Na hogy semmi fegyvert arany szedni. cuccom nincs. Nem baj, akkor harcolj lilával. Figyeljetek, Hát. itt vannak, bal oldalt lövöldöznek. Csak lilám van amúgy. Az tök jó. Figyeljetek, itt vannak emberek. Ott vannak. Ide kapott csak. Jó, szép. Az a fa mögött van. Jó? Menjünk fel inkább, hogy nem is tud az Hú, majdnem elkaptam. Szerintem viszek valami más fegyvert, ez a sniper nem a legjobb tudsz. Kit pirítanak itt? Ott Még lőnek. ott is vannak. Mert állt egy helybe a gyerek? Jó. Várjatok! Vigyázzatok mellettünk! Meg fogok halni, meghaltam. Fenébe, hátba támadok. Mi? Ezt toljétek, ennek nagyon kevés. Takarod! Jó. Azért nekem 10 Még kilom egy volt abba a körbe. Még egy ilyen sima skin arra, ott lefutottam erre. Lent van az én kártyám, vedd fel Geri, és szaladjál, ne harcolj, ne harcolj! Az, annak nagyon. De muszáj! Na Nem jó, bírtam volna. nem bírtad ki, hogy szedjél vissza minket.